Dear friends, dear comrades, dear Gyula, it's a great pleasure and honor for me to be here today with you. Kedves barátaim, kedves elvtársak, kedves Gyula, nagyon nagy öröm és megtiszteltetés számomra, hogy a mai napon itt lehetek. Get the micro closer to your mouth so people could hear you better. Hallható volt az első mondat? Okay, I'm really excited to be here in Budapest because your fight, which you are making today and will be making in the next months, is also the fight of the whole European socialist family. You are not alone. Nagyon nagy izgalommal vagyok itt Budapesten, mert ez a harc, amit most meg fogtok vívni, ez nem csak a ti harcotok, hanem egész Európa harca lesz. And this is why I'm here to express our solidarity with the Hungarian Socialist Party to support you in the forthcoming elections. Azért jöttem, hogy kifejezzem a szolidaritásomat a magyarországi MSZP mögött, abban a harcban, ami most előttetek áll. Dear friends, we all see that Europe is in trouble. Kedves barátaim, mindannyian látjuk, hogy Európa bajban van. In the last 7-8 years, the European Conservatives, the EPP, to which Mr. Orbán belongs as a political family, imposed on Europe an obsession with austerity. Az elmúlt 7-8 évben az Európai Néppárt, amelyhez Orbán Viktor is tartozik, a megszorítás rögeszméjét kényszerítette Európára. They imposed a policy of social cuts, growing inequality, and abandoning many people in Europe off the board. A szociális megszorítások politikáját vezették be, és ennek eredményeként rengeteg ember kiszorult a társadalom szélére. And of course, people across Europe are angry, frustrated. They are worried about their own security. És természetesen az emberek Európa szerte dühösek és frusztráltak, és aggódnak a létbiztonságukat illetően. They're worried about their jobs, about their salaries, about social protection. They're worried about the health care for their parents, about school for their kids. Aggódnak a fizetésük, a szociális védelmük, az egészségügy, a szüleik egészsége, a gyerekük jövője és iskoláztatása miatt. And I want to say here very clearly today, we socialists in Europe and in Hungary want change. És szeretném nagyon világossá tenni itt, hogy mi európai szocialisták és magyarországi szocialisták változást akarunk. And this is why back in December in Lisbon, the Council of the European Socialist Family adopted a very bold vision of new, changed social Europe. Ezért fogadtunk el tavaly decemberben Lisszabonban az Európai Szocialisták Pártjának tanácsülésén egy nagyon bátor programot és jövőképet. Because we deeply believe that only becoming again truly social, Europe can reconstruct confidence of people in itself. Mert meggyőződésünk, hogy csak akkor tudja Európa újjáépíteni magát, és újra visszanyerni az emberek bizalmát, hogyha szociálisan megújul. And now it is not time just for words, because people are sick and tired of words from politicians. It's time for action. És most már nem csak a szavakról van szó, mert az embereknek elegük van a beszédből és a szavakból. Eljött a cselekvés ideje. This is why the core of our policy. Ez képezi a velejét a politikánknak. Is to fight and deliver a European social action plan. A harc és az, hogy végrehajtsunk egy európai szociális akciótervet. But dear friends, azonban kedves barátaim, in order to achieve that,
We need strong electoral results in all countries. Ahhoz, hogy ezt teljesíteni tudjuk, arra van szükségünk, hogy erős választási eredményeket érjünk el minden országban. And this is why I'm here. Ezért vagyok ma itt. Because one thing should be clear. Mert egy dolgot világossá kell tenni. Our parties, our political movement may fall, but they always stand up. Mert elbukhatnak a pártjaink és a politikai mozgalmunk, de mindig talpra is állnak. We always find internal strength. Mindig megtaláljuk a belső erőnket. To stand up for our values, which are so much needed today in Hungary, in Poland, in Italy, in Germany, all across Europe. Hogy kiállhassunk azokért az értékeinkért, amelyekre olyan nagy szükség van ma Olaszországban, Magyarországon, Lengyelországban, Németországban, egész Európában. And this is why the whole democratic Europe will hold the breath and wait for the result of the elections in Hungary on the 8th of April. Ezért várja Európa, egész Európa lélegzet visszafolytva az április 8-i magyarországi választások eredményét. Because it is also a European fight. Mert hiszen egy európai harcról is szó van. Mr. Orbán is saying he wants strong national state, illiberal democracy in Hungary. Orbán Viktor azt mondja, hogy erős nemzeti államot akar, illiberális demokráciát. I say we want strong Hungary. Én erre azt mondom, mi erős Magyarországot akarunk. But Hungary which is democratic. De olyan Magyarországot, A Hungary which is respected in the European Union. Olyan Magyarországot, amely egyben demokratikus, és amelyet tisztelnek az Európai Unióban. And we want the European Union to be stronger as well. És persze azt is akarjuk, hogy az Európai Unió is erősebbé váljon. Because let's be frank. Mert legyünk őszinték. In this global world with so many challenges which every country faces. Ebben a globalizált világban, amelyben annyiféle kihívás előtt állnak az országok, no one is big enough or strong enough to address them on himself. Senki nem elég erős és nagy ahhoz, hogy egymaga szembe nézzen, válaszoljon ezekre a kihívásokra. We can only overcome and manage all these challenges and threats together. Ezeket a kihívásokat és veszélyeket kizárólag együtt tudjuk kezelni. Listening to each other. Azzal, hogy meghallgatjuk egymást. Respecting each other. Tiszteljük egymást. But also acting together. De együtt is cselekszünk. And if Brussels is such a bad thing, as Mr. Orbán is explaining, we should clearly tell him, he is Brussels. És hogyha Brüsszel valóban annyira rossz, mint amennyire Orbán Viktor azt lefesti, because he was and is part of this austerity policy which was imposed on all European countries. Akkor tájékoztassuk, hogy ő is oda tartozik, és ő is része annak a megszorítási politikának, amelyet most Európára erőltettek. And if Europe is so bad for Hungary, what he would say about the 4.5 billion euro which your country receives through different European funds every year. És hogyha Brüsszel és Európa olyan rossz hely, akkor mit szól ahhoz a 4,5 milliárd euróhoz, amelyet az ország évente kap Brüsszelből? Well, that's a quite strange way to show hostility, I must say. Én úgy gondolom, ez elég fura módja a megszorítás kifejeződésének. This is vital for Hungarian economy. Ez létfontosságú a magyar gazdaság számára. But dear friends, I would like also to speak on the need of cooperation between the left, progressive and democratic forces here in Hungary and across Europe. Azonban, kedves barátaim, szót kell ejtsek arról is, hogy szükség van arra, hogy a progresszív erők összefogjanak itt Magyarországon és egész Európában is. Because the ambition of PES for the next year European election to be the center, the core, the leading force of a bigger coalition of a progressive forces in Europe, which should include the Greens, the left parties, of course, social democracy being the pillar of it. Mert az Európai Szocialisták Pártjának az egyik elsődleges szempontja a következő évi európai parlamenti választásokra
az, hogy összefogja Európa progresszív erőit, és a szociáldemokrácia pillérét képezze. And this is why the cooperation between MSZP and the Párbeszéd is the right thing to do now in Hungary. Ezért helyes az, hogy most Magyarországon az MSZP és a Párbeszéd összefog. The leadership of the MSZP clearly shows that the major issue for them is to finish the era of Orbán as soon as possible. Az MSZP vezetése világossá tette, hogy a legfontosabb kérdés számukra az, hogy véget vessen az Orbán korszaknak Magyarországon. And to show that the Socialist Party is dedicated for real cooperation with all the democratic and progressive forces in Hungary. És megmutassa, hogy az MSZP kész a valódi együttműködésre a magyarországi demokratikus és progresszív erőkkel. And I would like to thank Gyula Molnár, the leader of your party, who is always looking for ways to create bridges, to cooperate, to work together for his leadership. Szeretnék köszönetet mondani Molnár Gyula pártelnöknek, aki mindig a hídépítés lehetőségeit keresi. I would like also to thank Gergely Karacsony for his strength to show the ambition to be the candidate for these elections as candidate for Prime Minister. És szeretném megköszönni Karácsony Gergelynek, hogy volt ereje és ambíciója ahhoz, hogy vállalja a jelöltséget a miniszterelnöki posztra. We have confidence in you. Bízunk bennetek. And I wish you every success and luck in this campaign. Bízunk bennetek, és nagyon sok sikert kívánok nektek ebben a kampányban. And dear friends, I know it won't be easy. És kedves barátaim, tisztában vagyok azzal, hogy nem lesz könnyű. Because the government is concentrating tremendous resources in their hands. Mert a kormány óriási erőforrásokat összpontosít a kezében. Media resources, administrative control, all the powers are in their hands. A médiától kezdve a közigazgatás kontrolljáig minden hatalom a kezükben van. I've seen it. Láttam. In many places where there are authoritarian or semi-authoritarian regimes. Láttam sok olyan helyen, ahol autoriter vagy szemi-autoriter rendszerek alakultak ki. But I also will tell you one similarity amongst them. De azért van bennük egy közös dolog ezekben a rendszerekben. They look very strong. Nagyon erősnek látszanak. They look rock solid, unshakable. Sziklaszilárnak, megingathatatlannak tűnnek. But discontent grows gradually, and one day they collapse. De körülöttük mindig kialakul az elégedetlenség, és egy idő után összeroppannak ezek a rendszerek. But it is not a miracle. Tehát nem csodáról van szó. It requires political work and open opposition. Politikai munkát kell végezni, és vállalni kell a nyílt ellenzéki szerepet. The truth is your strongest tool. Az igazság a leghathatósabb eszközötök. To oppose manipulations of the public opinion, to oppose the lies of the regime. A közvélemény manipulációja és a rendszer által bevetett hazugságok ellen. On my way here from the airport, because I just arrived, I saw plenty of billboards. A repülőtérről idefele, hiszen nemrég érkeztem, rengeteg óriás plakátot láttam. A propaganda billboards organized by the government, paid by the taxpayers' money, as I understand. A propaganda plakátokat, és ha jól tudom, ezeket az adófizetők pénzéből finanszírozzák. What a shame. Pedig milyen nagy kár. This is why I would like to tell also to the Hungarian citizens on behalf of our family. There's always a choice. És a családunk nevében a következőket üzenem a magyar társadalomnak. Mindig van választás. Don't be afraid of the pressure. Ne féljetek a nyomástól. Don't let the authorities manipulate you through fears. Ne hagyjátok, hogy a hatalom a félelmen keresztül manipuláljon benneteket. Listen to the reason and to the existing alternative
from the Hungarian Socialist Party and dialogue. Hallgassatok a Magyar Szocialista Párt józan esszére és az alternatívára, amelyet a dialóguson keresztül kínál. I believe this is a good alternative for Hungary. Úgy gondolom, hogy ez egy jó alternatíva Magyarország számára. And this is why all European Social Democrats are supporting you in your campaign, in your fight, and we wish you the great result bringing hope for Hungary. És ebben Európa egész szocialista és demokrata családja mögöttetek áll, és kívánjuk nektek azt az eredményt, azt a ragyogó eredményt, amely Magyarország számára reményt hoz majd. Köszönöm. All the best to you. Minden jó.